És már arról is beszélgettünk, hogy ma manapság már focistának lenni nem elég, ha az embernek két jó lába van, kell hozzá egy jó fej is, és azt hiszem, hogy egy erős lélek is. De Szántai Levente sportpszichológus a vendégünk. Szervusz, köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk. Elfogadtad a meghívásunkat. Szervusz. Te magad is futballoztál, úgyhogy azt gondolom, hogy első kézből tudod elmondani, hogy a két jó láb mellé ténylegesen szív is kell, és fejben is ott kell lenni ahhoz, hogy az ember megtalálja a helyét a pályán. Hogyne, hát annál inkább én magam kapus voltam, és ugye a kapuban van, hogy a mérkőzésnek egy jó részét nyugalomban töltött, figyeled az eseményeket, aztán amikor éppen szituáció van, akkor viszont abszolút toppon kell lenni. Úgyhogy a kapus szakma ebből a szempontból egy kifejezetten ilyen jó példa. Meg talán ott lélekben is nagyon erősnek kell lenni, mert lehet, hogy éppen 75 percig nem történik semmi, aztán hirtelen van egy jó szöktetés, egy szerencsétlen gól, és akkor 1-0-al az ember ezt érezhető, hogy na most rajtam ment el ez a meccs, és közben azért lehet, hogy 4 nap múlva az újabb meccsre ugyanolyan erővel és magabiztosan kell kifutni. Hogyne, hát ugye ez egy felelősségteljes poszt, és éppen ebből adódóan, hogyha mondjuk van is egy hiba, azon szükséges, hogy a sportoló kapuban is, de egyébként a pálya más területén is gyorsan túltegye magát, átértékelje, és már a következő helyzetre fókuszáljon, vagy ahogy említetted, jön a soron következő mérkőzés, és mentálisan fejben rendben kell lenni, hogy ugye jó teljesítményt tudjon nyújtani. Az előbbi pár mondatban, még mielőtt belekezdtünk volna a beszélgetés nyilvános részébe, amiben a kedves nézők is itt vannak, arról beszélgettünk, hogy a csapatsportban az áldás, hogy ott vannak a társaink, és egy picit úgymond eloszlik a felelősség, de közben másokért is felelős vagyok, tehát hogy azért ami a szépsége, az a nehézsége is tud lenni egy csapatsportnak. Hogyne. Hát ugye a csapatsportban megjelenhet a társas lazsálásnak a klasszikus sportpszichológiai nézőpontja, amikor is a társak mondjuk arra várnak, hogy a másik majd kijavítja az én hibámat, és ugye értelemszerűen a kapusposzt az, ahol már a legvégén lecsapódik. Viszont azt gondolom, hogy azért ez szükséges látni, hogy hasonló nyomás lehet egy csatáron is például, akinek az adott helyzetben ugye, ha kimarad az a gólhelyzet, ugyanúgy a számon kérhetik rajta. Tehát értelemszerűen ugye a csapatsportban is megvan mindenkinek a saját felelőssége, és amellett megvan egy kollektív felelősség is csapatunkban. Középpályásnak lenni a legjobb. Valahogy ott a kettő között vagy ott a legkisebb. Ott a legjobb. Nemrégiben volt szerencsém kint lenni a magyar válogatott egyik meccsén személyesen, és a hátam mögött egy fiatalember, és most azért mondom, hogy fiatalember, mert nagyon fiatal ember, bemutatta nekem a szurkolói lélek, hogy is mondjam, archetípusát, ugyanis nagyjából egy olyan 12 percen belül például Szoboszlai Dominik volt a futballistán, és a másik oldalról nem idéznék szavakat, mert mégsem egy televízió műsorba illik. Szóval, hogy azért a rögtön ítélő bíróság a szurkolók személyében, illetve a rajongók személyében azért mindig ott van a sportolókkal szemben, természetesen nem csak a futballnál. Hát hogyne, ugye akár tetszik, akár nem, ugye a labdarúgás egy kiemelt sportág, és ez van, akinek tetszik, van, akinek kevésbé, de attól függően azért olyan események történnek benne, ami rengeteg embert megmozgat. És amit említettél, hogy mondjuk egy fiatal szurkolónak Szoboszlai a szívecsücske, de ha hibázik, akkor meg értelenszerűen ő a legrosszabb hirtelen. Ez is megint egy klasszikus jelenség, amikor közösen vagyunk sikeresek, akkor mi vagyunk sikeresek, amikor valami nem sikerül, akkor meg ők ők rontották el. Tehát ez egy érdekes kapcsolódás ugye a sportolókhoz, illetve a sportákhoz. Bár azt gondolom, hogy ez szerintem minden sportban megvan ez a fajta szurkolási láz. Még a lóversenyen is volt, hogy a 4. futamban te fakezű szerencsétlen, és a 6. pedig te vagy az Isten, hát bármit meglovagolna. Mennyire kell odafigyelni ennek a fiataloknál? Mert most azért arról beszélgettünk, hogy mondjuk lehet, hogy a Szoboszlainak nehéz feldolgozni, hogy a 41. percben még az Isten volt, a 42. pedig már vége. De hogy mennyire lehet, mikor kell elkezdeni a fiatal sportolókat erre fölkészíteni, hogy itt nem csak a lábukra lesz szükség? Ugye a sportpszichológia viszonylag modern tudományág itthon nálunk. Külföldön értelemszerűen mindig azért van egy jó 2 évtizedes előremenettel.
És én annak rendkívül örülök, hogy most már egyre több sportoló, egyre több egyesület észreveszi azt, hogy a mentális felkészítésnek is van relevanciája. Ugye nézzünk egy hatalmas tortát, annak az egy jókora szelete lehet, hogy a sportoló mentálisan is rendben legyen. És hogy milyen korán, ez egy nagyon érdekes dolog, mert magánpraxisból tudok példát, amikor már 9 éves gyermeket hoznak hozzám, és ebben rendkívül fontos szerepe van a szülőknek is, ugye utánpótlás korban, ezt kiemelném, mert hogy ugye a szülőknek is, mint elsődleges közeg a gyermekük számára ezt érdemes észrevenni, hogy erre van szükség, és ezt amennyiben van rá lehetőség biztosítani. Nyilván nagyon nehéz szülőként megtalálni azt az arany középutat, hogy meddig helyezek nyomást arra a gyermekre, és nyilván a tomboló kamaszkor kellős közepén, amikor neki esze ágában nincs lejárni az úszóedzésekre, és akkor most itt tekintsünk el a futballtól, akkor nekem szülőként kell azt mondanom, hogy de ebben te rendkívül tehetséges vagy, érdemes ebben munkát fektetni, ott van a kitűzött cél, haladj arrafele. De közben meg nem szabad túl sem feszíteni azt a húrt, mert azt gondolom, hogy ha a gyerek viszont boldogtalan mondjuk abban a sportban, vagy nem érzi jól magát, akkor pedig nem is lesz olyan sikeres sportoló belőle soha. Igen, ez egy nagyon szép példa, amit most így említettél. Amikor ezt a szülő észreveszi, az már egy nagyon jó szülői felismerés. Elég sokszor találkozott munkám során avval, hogy a szülőt szükséges rávezetni erre, hogy van egy olyan pont, ahol egyszerűen érdemes elfogadni, hogy lehet, hogy az én gyerekemből nem lesz a következő válogatott vízilabdázó, vagy a következő olimpiai bajnok úszó. Mert nem mindenkiből lehet bajnok, viszont mindenkiből lehet nyertes. Az, amit ő az adott sportág által nyert. És ezek a készségek, amikre ilyenkor én felhívom a figyelmet, hogy azok az évek nem múltak el nyomtalanul, sőt, olyan készségeket tanult meg az adott sportoló gyermek, aki azt később már a civil életre magával tudja vinni. Elég, hogyha azt említjük, hogy a csapatban való munka mondjuk, vagy elég, hogyha az időmenedzsmentet, a kitartást, ahogy említetted, a célorientáltságot. Kötelességtudat. És ugye itt még a interjú előtt beszéltünk a sportnak a szeretetéről. Tehát az, hogy ő egészséges, és az, hogy később ugye a civil életben is neki ez megmarad rekreációs céllal, azt gondolom, hogy ezek olyan dolgok, amivel kijelenthetjük azt, hogy a sportoló gyermek nyer, és ha ezt a szülő felismeri, akkor a szülőről is lemegy ez a nyomás, vagy csökken, és értelemszerűen kevésbé fogja ezt átruházni a gyermekére. Igen, szerintem egész más felnőttek válnak abból, akik gyerekkorukban rendszeresen sportoltak, tehát gondolom, hogy te is találkozol ezzel gyakran, hogy akiknek megvan ez az alap, azok jóval könnyebben tudnak boldogulni az élet sok-sok nehézsége közepette. Hogyne. Most, ahogy említetted, így hirtelen nekem az egyetemi tanulmányok jutottak eszembe, vagy akár egy munkahelyen való helytállás, ahol ugyanúgy a főnökünknek megvannak az elvárásai, a követelményrendszer, és ugye a sportban alapvetően megvannak azok a szabályok, szabálykeretek mentén való működés, ami a későbbikben szuper jól jön egy új munkahelyen, egy új egyetemi környezetben, ahol mondjuk például az időt megfelelően szükséges menedzselni mondjuk a tanulás szempontjából, vagy a főnöknek az elvárásait is a helyén kell tudni kezelni. Hát mondjuk tisztelni kell a főnökünket, és nem lehet visszaszólni neki. És akkor ezekre olyan jók, nem a sport, amikor megtanulod az edzőtől, amikor akkora hátast ad neked a medence szélén, hogy egy életre megjegyzett, hogy tiszteletlenül nem jössz be többet. Nagyon szépen köszönjük Levente a beszélgetést. Szívesen.